Sziasztok! Most megint olyan kirakást hozok, amit tegnap mutattam be. Nagyon kedvesek vagytok, nagyon sok visszajelzés jött, hogy csináljak ilyet, és úgy gondoltam, hogy ez viszonylag rövid, és több élethelyzetet tud megmutatni, hogy melyikben esetleg mi az, ami gátként, akadályként ott van, mi az, ami megakadályoz titeket abban, hogy a jó irányba haladjatok, vagy illetve azt sem lehet tudni sokszor, hogy mi lesz ennek a vége, és erre szolgál ez a kirakás, hogy egy-egy élethelyzetben megmutassa a blokkokat, a gátokat, illetve azt, hogy hogyan tudod kikerülni, és ha kikerülöd, akkor mi lesz a vége, ha meg nem, akkor megint mi lesz a vége, tehát hogy mit hoz a jövő, és erről szól, és mindig a kérdezőről szól. Így olvasva a hozzászólásokat azt láttam, hogy nem derül ki, ez mindig arról szól, hogy rólad, aki nézed. Tehát, hogy neked milyen élethelyzeted van, neked mi az, ami akadályként ott van. Lehetséges, hogy egy harmadik személy az, aki ezt az akadályt képezi, de ettől függetlenül neked kell ezt megoldani, és neked kell átugrani. Tehát itt nincs szó senki másról, tehát se egy másik szeméről, se egy harmadikról, csak rólad van szó, hogy neked adott élethelyzetben mi a tanács, mi az, amit tehetsz, és akkor megint úgy csináljuk, hogy az első lap mutatja meg azt az élethelyzetet, vagy szituációt, vagy témát, amiről a kirakás szól, és ebben lehet, hogy te érintett vagy, lehet, hogy nem. Ezért az a címe, hogy vajon neked szól, mert majd itt kiderül, hogy ebben te mennyire vagy, tehát mennyire érint ez téged. És a második lap pedig azt mutatja, hogy valójában miről is szól az a dolog, nem is biztos, hogy arról, amit te gondolsz. A harmadik lap pedig az, hogy mi az, ami akadály, blokk abban a élethelyzetben, abban a szituációban, amit hát meg kellene oldani, és akkor a negyedik lap mutatja, hogyha megoldottad az akadályt, vagy elhárítottad, akkor hová fejlődhet a dolog, és ötödikként pedig kirakom azt a lapot, amelyik azt a jövőt mutatja, amikor, ha nem csinálod meg, nem oldod meg az akadályt, akkor az a jövő következhet be. És akkor innen láthatod, hogy mi vár rád, és annak megfelelően tudsz cselekedni. No, akkor remélem, hogy ez alapján már érthető volt, úgyhogy lássuk is az első lapot, miről van ma szó. Ezt még néhányszor így bevezetőben elmondom, aztán később már szerintem nem nagyon kell. Szóval ez az érmék 2-es, vagy a koronga 2-es, és akkor lássuk, hogy mi az, ami valójában van, és mi az, ami akadályként szerepel itt, és hogyan alakul a jövő, hogyha ezt az akadályt legyőzöd, és hogyan alakul, hogyha nem hárítod el. Jó, tehát az érmék 2-es a kiinduló helyzet, egy döntésképtelen állapot, bármire vonatkozhat ez a döntésképtelen állapot, ebben a pillanatban nem látjuk azt, hogy miről van itt szó. Lehet kapcsolat, lehet munka, lehet házeladás, lehet bármi ingatlannal kapcsolatos, párkapcsolattal, családi kapcsolattal, de, és akkor itt ez lesz a lényeg, a második lap megmutatja, hogy ez tulajdonképpen miről szól. És akkor megnézzük, a 2-es lap, a mágus. Hát ez azt jelenti, hogy nagyon sok területet, amit itt felsoroltam, bármelyiket érinthet, és tulajdonképpen itt arról van szó, hogy
néhányatoknál lehet, hogy megijedtek a felelősségtől, amit ez a mágus jelent. Tehát azért nem mertek esetleg dönteni, mert hogy úgy gondoljátok, hogy a döntésetekkel valakinek kárt okoznátok. Úgy gondoljátok, hogy ez a döntés ez nem illik bele a rólatok kialakult képbe. Vagy ez a döntés, ha ti meghoznátok, akkor rossz irányba befolyásolná az életeteket. Szóval ez a mágus, ez sok ilyesmit jelenthet, bármilyen területről, megint mondom, még mindig ott tartunk, hogy bármilyen életterületről. De akkor megnézzük, hogy a harmadik lapnál, hát ha közelebb jutunk, hogy milyen életterületről van szó. A kardok ásza, mint akadályozó tényező, itt van. És a kardok ásza azt jelenti alapesetben, hogy nagy felismerések, de itt akadályként arról van szó, hogy nem látsz tisztán. Valamilyen elhomályosító szemüvegen keresztül nézed a szituációdat. És az előbb itt felsoroltam a mágussal kapcsolatosan, hogy milyen kifogásaid vannak a döntés, ugye a korongok kettese az a döntésképtelenséget jelöl leginkább, vagy egyensúlyt is jelölhet, de itt a döntésképtelenséget érzem én hangsúlyosabbnak. És felsoroltam, hogy a mágussal kapcsolatban, hogy mennyi minden jöhet szóba, ami miatt ez a döntésképtelenség fennáll, és a kardok ásza pedig azt mutatja, hogy ezek nem valós problémák. Azért nem, mert te egy olyan hitrendszeren, olyan szemüvegen keresztül nézed ezt a helyzetet, amiben ezt a döntést nehéz meghoznod, ami nem is úgy van, ahogy te gondolod. Tehát például dönteni kellene egy kapcsolattal összefüggésben, és tulajdonképpen nem is arról szól a kapcsolat, amit te gondolsz. Lehet, hogy te úgy gondolod, hogy ez egy párkapcsolat, a másik személy pedig mondjuk barátságnak tekinti. De mivel ez így nem lett letisztázva, ezért te nem tudod meghozni a döntéseket, azt hiszed, hogy döntened kellene például, és kiderül, hogy nem is arról van szó. Vagy pedig egy másik ilyet mondok, párkapcsolatnál, vagy munkahely, az jut most eszembe a munkahelynél, hogy ez vagy az a munkahely lenne a jobb számodra, nem tudod eldönteni, hogy menjél, vagy maradjál, vagy mit csináljál. De valójában mondjuk nem is arról van szó, hogy neked munkahelyet kell váltani, hanem például az a szakma, amit te csinálsz, lehet, hogy már 10-20 éve, az már nem az életfeladatod része. Tehát lehet, hogy a születésedkor másodlagos vagy a későbbi életszakaszodra egy teljesen más hivatás lett kijelölve, és esetleg elérkeztél már arra a pontra, amikor hivatást kell váltani, és már nem csinálhatod azt tovább, amit az életednek a megelőző szakaszában. Ez egy ilyen 35-40 éves kor körül nagyon sok mindenkinél bekövetkezik, és mivel ezzel nem vagy tisztában, hogy itt nem a munkahelyváltásról van szó, nem azért nem érzed jól ott magad, ahol vagy, mert az egy rossz munkahely, hanem azért, mert alapvetően te neked már nem ott van a helyed, nem abban a szakmában, nem abban az energiaszinten. És itt ezt jelenti a kardok ásza, hogy meg kellene látni azt, hogy mi a valódi oka, amiért te egyáltalán gondolkodol, vagy egyáltalán ebbe a döntéshelyzetbe kerültél, hogy mi itt a tényleges helyzet. És akkor ugye itt ez a megoldandó akadály, ez a blokk, amiben vagy,
ezekre én azt szoktam tanácsolni megoldásképpen, hogyha így el vagy akadva, akkor egy rengeteg miért kérdést tegyél fel magadnak. Mindent, ami ezzel összefüggősben van. Miért akarom, miért nem akarom, miért lenne jó, és ha jön egy válasz, akkor az miért, és még az miért, és mi van mögötte, és hogyan érzek vele kapcsolatosan, és valójában mit szeretnék, és tényleg én szeretném, miért azt szeretném, és akkor így ki lehet deríteni ezt a kardok momentumot, hogy miért, hogy mi a tényleges oka a döntésképtelenségednek, és akkor lesz meg a felismerés, és a felismerés tükrében már valószínűleg, hát nem sokkal lesz könnyebb, de mégis könnyebb lesz a döntés, vagy bizonyos dologra rálátsz, akkor másképp fogod látni, és akkor már nem is biztos, hogy döntési kényszerben leszel. Na, de hogyha meg tudod csinálni ezt a sok miért kérdést, meg tudod látni a valódi problémát, amiért ez a döntésképtelenséged így létrejött, akkor lehetséges kimenetelként a boldogság lapja jön ki, a Kelyhek 9-es. Tehát ez így az összes lehetőségre, amit beszéltem, tehát munka, párkapcsolat és minden más lehetőségre érvényesek, és valószínűleg ez nagyon sok mindenkit érinthet. Azért jöttek ilyen általános lapok ki, hogy nem egyesével kell elsorolnom minden egyes élethelyzetet, mert itt a kulcs, ez a momentum, ez az önismereti rész, hogy nézz szembe magaddal, és találd meg a valódi, mélyben rejtőző gyökérokot, hogy miért jutottál te ebbe a szituációba. És ehhez is jó a mágus, tehát hogy ahhoz, hogy megtaláld a gyökérokot, és kiderítsd ennek a döntésképtelenségnek a lényegét, ehhez tényleg ez a mindent bevethetsz hozzá, minden gondolatot, minden múltbeli dolgot, amit megtapasztaltál a tárgyban, a körben, abban az élethelyzetben, akkor azt úgy elő tudod venni. És akkor megnézzük, hogy mi van akkor, ha nem akarod ezt kideríteni, vagy azt mondod, hogy hát ez hülyeség, nem csinálom, akkor milyen kifejlet várható. Kijött a lezárás lapja. A lezárás itt ebben az esetben én azt gondolom, hogy nem tehát maga a folyamat záródik le, és nem az lesz a megoldása, hogy te dönteni fogsz, vagy ha döntesz, akkor ki tudja, hogy milyen lesz a döntés végeredménye. Hát nem a boldogságot mutatja, mert ugye azt itt mutatja, hogyha ezt így képes vagy feldolgozni, hanem ez egy lezárást fog eredményezni. Ha párkapcsolatról van szó, akkor lehet, hogy pont úgy döntesz, ami lezárást eredményez. Ha munkáról van szó, akkor a munka, tehát egy új munkahelyre fogsz elmenni, ahelyett, hogy például rájönnél, hogy igazából nem is a munkahelyen van a problémát, hanem a te lelki fejlődéseddel függ össze ez az egész, és azért kell a dolgok mélyére nézni. Tehát nem annyira rossz lap ez, de őszintén szólva meg sem közelíti ezt a Kelyhek 9-es állapotot. Tehát ez egy most, én úgy gondolom, hogy ez egy kellemes szituáció. Már úgy értem, hogy a végeredmény szempontjából, amiben döntésképtelen vagy, szinte majdnem azt mondanám, hogy mindegy, hogy mit csinálsz, persze nem mindegy, mert azért nem mindegy, mert így a lezárással akkor egy újabb kört indítasz el. Látod, itt is egy kerék van. Tehát ez oké, hogy megszabadulsz a pillanatnyi döntéshelyzettől, de utána indul egy másik. És végérvényesen nem szabadulsz meg itt, ebben, hogyha megoldod a más szemszögből való látást, akkor tudod ezt a helyzetet feloldani. Köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted. Remélem segít
a helyzeted, az életed megoldásában, illetve remélem, hogy kaptál valami olyat, amire korábban nem gondoltál. Köszönöm, hogy itt vagy és megnézed, és köszönöm, ha lájkolsz, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!